Napjainkban nincsenek könnyű helyzetben a távfűtéses lakásokban élők sem, nehéz ugyanis nekik is a költségeket kigazdálkodniuk. Hogy a Mihő Kft. Ehhez milyen segítséget tud nyújtani, erről beszélgetek a következő percekben Nyíri Lászlóval, a társaság ügyvezetőjével. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! No, mielőtt rátérnénk a lényegre, nézzük már azt, hogy hogyan alakult a Mihő Kft.-nek a kintlévősége, mennyien tartoznak és milyen összeggel. Hát sajnos itt nem tudok szép eredményekről beszámolni, mert a kintlevőség állományunk az elmúlt években sajnos nagyon rossz irányban változott, és nagyon jelentős mértéket ért el. Pillanatnyilag az a helyzet, hogy a kintlevőségünk több mint 3 milliárd forintos, amit még kimondani is szinte borzasztó, amiből a lakossági kintlevőség aránya körülbelül 2 milliárd 300 millió forint. És a trend sem jó, mert hogy az elmúlt év ilyenkori adatot talán megemlítsem, ott mintegy 300 millió forint, ami kevesebb volt a kintlevőség. Tehát maga a kintlevőség összege és az alakulásának trendje is sajnálatos módon rendkívül rossz irányú. Azt gondolom, hogy biztos eddig is zajlott valamiféle munka arra vonatkozóan, hogy ezeket az összegeket megpróbálják csökkenteni. Hogyan zajlott eddig ez? Természetesen ideig is igyekeztünk megtenni lépéseket az irányba, hogy a kintlevőségeket valamilyen módon beszedjük. Ezt elsősorban adminisztratív úton igyekeztünk megtenni. Amikor a fizetési késedelem bekövetkezett, akkor fizetési felszólítást küldtünk, próbáltuk valamilyen módon értesíteni az ügyfeleinket és rábírni arra, hogy fizessék meg a hátralékaikat. Hogyha ez nem járt sikerrel, akkor fizetési meghagyást adtunk ki, végrehajtási eljárást indítottunk, továbbá a bírósági utat is természetesen igénybe vettük. Ezek mind ilyen adminisztrációs, íróasztal mellőli feladat megoldások voltak, amik úgy tűnik nem jártak megfelelő eredménnyel. Éppen ezért gondolták azt, gondolom én, hogy változtatni kell. Mi ez az új rendszer, amit most vezetnek be, és miért tartották fontosnak azt, hogy változtassanak? Igen, valóban úgy ítéljük meg, hogy az a feladatmegoldás, amit évek során próbáltunk intenzíven és szorgalmasan végezni, ez nem elég eredményes, tehát nem az íróasztal mellől kell minden feladatot megoldani. A környező városokban, vagy a környező nagyvárosokban vannak erre jó példák, amikor egy másik munkamódszerrel, természetesen kiegészítve a mostani feladat megoldás csupán, egy ilyen személyes kontakt felvételével, egy interaktív módon próbáljuk az ügyfeleket segíteni abban, hogy amennyiben fizetési nehézséggel találják szemben magukat, valami módon mégiscsak meg tudják fizetni a tartozásaikat. Mit kell tudni a részletekről? Új kollégákat vettek föl. Igen, az elmúlt hetek előkészítő munkái után most kialakítottunk egy olyan csapatot, ami 3 úgynevezett körzetgazdából áll, és 6 ügyfélkapcsolati partnerből. Ezeknek a munkatársaknak az lesz a feladata, hogy abban az esetben, amikor észleljük, hogy a lakossági fogyasztóink hátralékos helyzetbe kerültek, tehát nem fizették meg a kötelezettségeiket, ez egyébként a fizetési felszólítás utáni állapot. Ott nem csupán további megkeresésekkel, írásbeli megkeresésekkel igyekszünk rábírni őket arra, hogy mégiscsak fizessenek, hanem a kollégák udvariasan felkeresik azokat a fogyasztókat, akik ilyen helyzetbe kerültek, és tájékoztatják őket azokról a lehetőségekről, hogy milyen módon tudunk segíteni abban, hogy a fizetési nehézségeket valamilyen módon együtt kezeljük. Ezek egyrészt ugye valamiféle részletfizetési lehetőség, fizetéshalasztás, vagy a szociális önkormányzati támogatásoknak a lehetősége, vagy esetleg ott helyben fizetés, amire módot fogunk teremteni. Tehát ezek a kollégák azzal is meg lesznek bízva, hogy adott esetben, amikor személyesen találkoznak az ügyfelekkel, hogy akár ott a pénzt is, a hátralék összegét, vagy a hátralék egy részét elvegyék és átvegyék a fogyasztóinktól. Ugye ez egy veszélyes dolog ott, ahol már készpénz kerül átadásra személyesen bárki számára. Hogyan lehet majd ezeket az embereket megismerni, vagy ezeket a dolgozókat megismerni? És ugye itt most már a Plazma TV-n látunk is egy kártyát. Ugye ez lesz az, ami majd lesz az új dolgozóknál. Igen, itt mi nagyon szeretnénk azt, hogyha a fogyasztóinkat semmiféle visszaélésnek még a gyanúja sem
érhetné, ezért ennek a rendszerét megpróbáltuk körültekintően kialakítani. Ennek egyik tényezője, hogy minden olyan kollégánk, minden ügyfélkapcsolati partnerünk, aki ezt a feladatot végzi, fényképes igazolvánnyal fog rendelkezni, egy meghatározott azonosító számmal. Ezt az azonosító számot, illetve a kollégának a MIHÖ-höz való kötődését egy infovonalon rögtön lehet ellenőrizni, ami egyébként rajta lesz a kártyán, tehát az a telefonszám, ahol azonnal lehet tájékozódni arról, hogy valóban a MIHÖ Kft. Munkatársa kereste meg a fogyasztót, ezt alaposan le lehet ellenőrizni. Tehát ez maga az a kártya, ami rendelkezésére áll a kollégáknak. Másrészt pedig olyan megbízó levelet kell bemutatniuk, amiben pontosan szintén részletezve van, hogy kiről van szó, milyen feladattal van megbízva, és hát hogyan lehet ellenőrizni azt, hogy tényleg az illető, aki felkereste a fogyasztót. Azért azt gondolom, hogy ezeknél a munkatársaknál nagyon fontos a diszkréció, mert hogy úgy gondolom, hogy senki nem szívesen beszél arról, hogy tartozása van, és hogy nem tudja kifizetni a számlákat, mert nyilván nem szándékosságról van szó, hanem egyszerűen arról, hogy az embereknek kevesebb a pénzük. Igen, ez tényleg így van. Hát a munkatársakat igyekeztünk úgy kiválasztani, ugye hetekkel ezelőtt elkezdtük ezt a folyamatot, hogy azokat a személyeket választottuk, akiket úgy ítéljük meg, hogy alkalmasak erre a feladatra. Itt természetesen nem arról van szó, hogy bármilyen fenyegetettséggel vagy erőszakos fellépéssel szeretnénk elérni azt, hogy a fogyasztók fizessenek, hanem éppen ellenkezőleg egy olyan tájékoztatás segítséget szeretnénk adni, amely alapján azok, akik akaratukon kívül akár fizetési késedelembe estek, most ezt a problémát együtt, a kollégával együtt gondolkodva meg tudják oldani. És hát azért hangsúlyozok azt is, hogy nem arról van szó, hogy mondjuk elengednék a tartozásukat, mert hogy nyilván az pedig nem lenne korrekt azokkal szemben, akik egyébként meg tisztességesen fizetnek. Igen, ez nagyon fontos dolog, mert van egy olyan tévhit, és folyamatosan találkozunk ezzel, hogy nehéz helyzetben lévő fogyasztók, akiknek egyébként a problémáját megértjük, számítanak arra, hogy valamilyen módon elengedjük a tartozásaikat. Sajnos a cégünknek, vagy akár jó magamnak ilyen lehetősége nincs. Tehát ezeket a tartozásokat valamilyen módon előbb-utóbb meg kell fizetni, és hogyha valaki nem így fizeti meg, ahogy most a segítséget fel akarjuk ajánlani, hogy részletfizetéssel, vagy valamilyen fizetési könnyítéssel önként, hanem a bírósági, végrehajtói és a többi eljárások során az mind pénzbe kerül. Tehát ezzel csak a terheiket növelik azok a fogyasztók, akik nem tudnak fizetni, hogy ezt az utat választják. Mi ezzel szembe szeretnénk egy olyan utat kínálni most, ami sokkal olcsóbb az ügyfelek számára. A rezsicsökkentés, ami január 1-től lépett életbe, ez érinti a távhődíjakat is. Ön szerint mennyire segíti majd a fizetési hajlandóságot ez a 10%-os összeg? Mi ennek a hatósági ár csökkentésnek, bármilyen furcsán hangzik ez egy közszolgáltató cégvezetőjétől, kifejezetten örülünk. Igaz, hogy kevesebb lesz a bevételünk, ez egyébként a cégünknek éves szinten egy 500 millió forintos kiesést jelent, de egyrészt úgy gondoljuk, hogy ebből következően az ügyfeleink fizetési hajlandósága jobb lehet, mert egyszerűen képesebbek lesznek megfizetni az alacsonyabb összegű számlákat. Másrészt azért ez a rendszer az pillanatnyilag úgy áll föl, hogy a hatósági ár mellett a fejlesztési miniszter megállapítja a termelői árat is, tehát az, hogy a hőszolgáltató mennyiért veszi meg a hőenergiát, illetve egy állami támogatás is hozzá van rendelve, és a mostani változtatások során a termelői ár, a állami támogatás és a hatósági ár környezetében a távhőszolgáltató eredményességi pozíciója nem romlott. Tehát bár csökkent a hatósági ár, de mivel a termelői ár nem változott, és a támogatás pedig növekedett, ezért mi ilyen tekintetben nem jártunk rosszul. Tehát ennek mi nagyon örülünk, de itt azért szeretném elmondani, hogy sokszor kapjuk azt a kritikát, vagy hallottam már ilyen kritikát, hogy a óriási profitra törekednek a távhőszolgáltató cégek, történetesen a MIHÖ Kft. Is, és emiatt magasak az árak. Ezt csak cáfolni tudom, ugyanis a távhőszolgáltató már évek óta gyakorlatilag non-profitként működik, tehát a tulajdonos semmiféle osztalékot vagy bármilyen módon pénzt nem vesz ki a cégből,
illetve hát a jogszabályi környezet a keresztfinanszírozást is abszolút tiltja, tehát ez a cég az elmúlt években elvégzett hatékonyságjavító, költségtakarékosság célzó intézkedések után most kifejezetten takarékosan, hatékonyan működik. És akkor még egy dologról beszéljünk, mert hogy azt gondolom, hogy a geotermikus hő ideérkezésével nagyon sokan azért azt várják, hogy majd még tovább csökken ezen a 10%-on fölül a távhőnek a díja. Így lesz ez, és hogyha nem, akkor miért? Igen. Ez valóban igaz, hogy remélhetőleg a geotermia amellett, hogy egy zöld energia, aminek nagyon örülünk, hogy a földgáz után vagy helyett a zöld energiával tudjuk kiszolgálni vagy fűteni a miskolci lakások jó részét. Tehát amellett, hogy zöld energia, emellett olcsóbb is lesz. Viszont itt azért tudni kell egy olyan körülményről, amit ugyan sokan nem ismernek, hogy minket a jelenlegi hőtermelővel, a MIFÜ Kft-vel, aki földgáz alapon termeli számunkra a hőenergiát, amit betáplálunk a távfűtés rendszerébe, egy hosszú távú szerződés kötelez. Ebben a szerződésben szigorú feltételek vannak arra vonatkozóan, hogy mástól, mondjuk a geotermiától milyen feltételekkel tudunk energiát vásárolni, hőenergiát. Ezt a szerződést nem mi kötöttük, ez elődeink kötötték, és ez egy hosszú távú szerződés, még 15 évig kötelezettségeket tartalmaz. Természetesen a mostani hőtermelő a pozíciójához igyekszik ragaszkodni, és ezért most arra folynak tárgyalások, hogy a MIFÜ érdekeinek, a mostani hőtermelő érdekeinek minél kevesebb megsértése mellett és az eredményességi pozíciója valamilyen szintű megtartása mellett hogyan lehet a geotermiát valamilyen módon bekapcsolni a rendszerbe. Tehát amit a geotermián mi nyerünk, mert olcsóbb, abból valamilyen módon nekünk a MIFÜ felé meg kell osztani ezt az eredményt, mert ott hosszú távú szerződések vannak. Végezetül pedig még egy fontos kérdés, az ügyfélkapcsolati új munkatársak mikortól kopogtathatnak a lakások ajtajain? A kollégáknak a felkészítését most végezzük, tanítjuk őket arra, hogy egyáltalán a távhőszolgáltatás rendszere hogy működik, ügyfélszolgálati feladatokat ismertetünk meg velük, megtanítjuk őket arra az udvarias viselkedésre, már aki nem tudja, de nyilván ezt mindenki tudja, mert ez volt az elvárás, de megtanítjuk őket arra az elvárásra, hogy milyen módon szeretnénk, hogyha ezt a feladatot megoldanánk, és itt az a legfontosabb szempont, hogy a legudvariasabban mindenféle konfliktust kerülve, és semmiképpen nem erőszakos fellépéssel igyekszünk ezt a feladatot megoldani. Ezek napokon, egy-két héten belül lezajló előkészítő munkák, és utána pedig azonnal elkezdjük ezt a munkát. Tehát én azt gondolom, hogy 2-3 héten belül lehet találkozni ezekkel a kollégákkal, már azoknak a fogyasztóknak, akik ebben a helyzetben vannak. Nyíri László, nagyon szépen köszönöm, hogy mindezeket elmondta nekünk, és hogy eljött hozzánk a stúdióba. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, ennyi fért a mai Kilátóban. Közéleti magazinunkkal legközelebb hétfőn este fél hét előtt 5 perccel jelentkezünk, majd mi számítunk akkor is a figyelmükre. Én ezzel búcsúzom, mára megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra! A műsorvezető ruháját a Henrik Family Kft. Joy by Henrik női divatárú üzlete biztosította.